Betlehem készítő versenyt hirdett családoknak a Katolikus Asszonyok és Lányok Szövetsége. A jelentkezők a teásdoboztól a banános dobozig különböző méretben szabadon választott technikával alkothatják meg Jézus születésének jelenetét. De mi úgy gondoltuk, hogy ha már ilyen külsőségek nincsenek, pásztorjátékok 4 héten át a főtéren, mindenféle műsorok, akkor otthon a családok próbáljanak meg egy kicsit rákészülni, és ehhez a karácsonyat. És ez igen jó gondolat az, hogy otthon a családokban készítsenek Betlehemet. Nevezni december 6-áig lehet, a Betlehemről készült fotókat 13-áig kell feltölteni a Kalász Facebook oldalára. A kompozíciókat zsűri értékeli, a legjobbakat ajándékkal jutalmazzák. Az eredményeket december 19-én hirdetik ki. Virtuális formában szervezi meg 3. cipős doboz adománygyűjtő akcióját a Vasmegyért Egyesület és a megyei önkormányzat. Előzetesen felmérték, mire lenne szükség a gyermekvédelmi és szociális intézményekben. Összekapcsoljuk az adományozó közösségekkel, azokkal az intézményekkel, ahova az ajándékokat szánják. A folyamatban most ott tartunk, hogy az igényeket begyűjtöttük. December 6-áig jelentkezhetnek munkahelyi, iskolai, baráti közösségek e-mailben, akik választhatnak, mely intézményt ajándékoznák meg szívesen. Az akció kiegészül a digitális Batmannel, számítástechnikai és okoseszközöket is várnak, hogy az otthonok lakói könnyebben kapcsolatot teremthessenek szeretteikkel. A miniszterelnökség kezdeményezésére online civil adventi bőrzéket szerveznek országszerte. Vas megyében 3 szervezetet lehet támogatni tetszőleges pénzösszeggel. A Papok és Gyengéllátók Vas megyei Egyesülete, Szombathelyi Evangélikus Szeretetszolgálatért Alapítvány és az Első Embert Alapítani a Vas megye autistákért. Ennek a 3 szervezetnek a munkáját próbáljuk segíteni ezzel a kezdeményezéssel. Az adományokat lehet felajánlani az ő honlapjukon megtalálható bankszámla számra egészen december 23-áig. Az adományokért cserébe a szervezetek ajándéktárgyakat ajánlanak fel segítőiknek. Az interneten megtekinthetők a kedvezményezettek mindennapi munkáját bemutató kisfilmek.